most sok mindent láttunk eddig. Azt már tudjuk, hogy mi az időjárás, mi az éghajlat, mi az üvegházhatás, ez milyen folyamatokhoz vezethet az éghajlati rendszerben, de vajon le lehet -e ezeket a folyamatokat úgy írni, hogy valamilyen előrejelzést tudunk készíteni? Valószínűleg az a válasz, hogy igen, mivel ti is tudjátok, hogy léteznek időjárás előrejelzések, tehát valahogy ezt megoldják. Na de hogy oldják meg? Úgynevezett modellek segítségével, amikkel a valóság, a légköri folyamatok, meg az egész éghajlati rendszernek a folyamatai megismerhetők, leírhatók, és ami a legfontosabb nekünk az, hogy előrejelezhetők. Van ennek egy tudományos háttere, tehát miből áll ez a modell? Ez így nagyon misztikusan hangzik. Vannak fizikai folyamatok, amik kormányozzák ezt az egész rendszert, például a légkör. Milyen folyamatok ezek? Talán hallottatok már mozgásegyenletekről, tömegmegmaradásról. Ez az ábra itt a tömegmegmaradást próbálja illusztrálni. Hogyha egy zárt rendszernek tekintjük a madár és a macska rendszerét, akkor a tömegük az állandó marad. Energia megmaradás, nedvesség, tömeg megmaradása. Hát nagyjából ezek a fizikai folyamatok minden képletezés nélkül, ezek állnak mögöttük. És ahogy az időjárás esetében beszéltünk róla, ezeknek a változóknak az időbeli fejlődését próbáljuk meghatározni. Hőmérséklet, légnedvesség, relatív nedvesség, ugye erről is hallunk, légnyomás és a szélsebesség. Tehát ezek, bár itt most nem látszik, de egy bonyolult matematikai egyenletrendszert alkotnak. Ez egy kis számtan példa akar lenni, hogy érzékeltessem, hogy milyen számításigénye van ennek a rendszernek. Itt megbeszéltük az előbb, hogy milyen változók vannak, hőmérséklet, nedvesség, légnyomás, stb. Ezt az egyfokos rácsfelbontással ennyi rácspont van az egész Földre. Ha függőlegesen is lefedjük, akkor 50 szint. És még egy 2 napos előrejelzést mondjuk 10 perces időlépcsőkben oldunk meg, akkor ennyi adattal és művelettel kell számolnunk. Ez 10⁹ nagyságrendű, ami azt jelenti, hogy az egyes után még 9 0 áll. Tehát azért gondoljuk, hogy ezt nem papíron számolják ki, kézzel és számológépekkel, hanem ilyen úgynevezett szuperszámítógépekkel, amik hasonlóak, mint a mi otthoni PC-ink, csak a méretük egy kicsit nagyobb, itt az ember áll mellettük, hogy érzékeltessük, hogy ezek ilyen szekrényi méretű számítógépek.